Nos, sziasztok! Végre egy standalone videó az én autó szereléséről, méghozzá itthon. Ugyanis shifter rebuild time. Itt van egy kis csomag a Moss Europe-tól. Úgyhogy felújítjuk a kulisszát, méghozzá egy 5X Racing-es alsó bronz bushinggal, szóval olyan váltások lesznek itt, öcsém, hogy 200 plusz ló, de akkor kijárok, azt hiszem. Na, szóval ott kezdjük. Ezt innen elveszem az útból. Ki kell venni itt ezt a dolgot. Van itt két csavar, itt egy csavar, itt két csavar. Ja, meg összehasonlításnak ugye. Ezt te is most látod, geci. Hogy sebességbe. Ez így. Még amúgy nem is olyan vészes, mint amiket videón láttam. De ja, ezen itt változtatni kell. Csaba, hogy cserélsz oda? Kiszopálod belőle? Ja, fecskendővel. Jó. Ugye, ennek itt többítenie kéne ennek a gyári cuccnak. Hát, eléggé ki van szakadva. Ez komoly, más nem szenvedett vele ennyit. Kurva anyád. Most már összeolajoztam a kezem, most már olyan geci mindegy. Na. Ahogyné. Jó. Hozom a kitet. Mi a véleménye, uram? Voilà. Behelyezzük ezt. Ez pedig elmegy erre. És fogacskákba. Mi értelme van, ezt nem tudom. És meg kellett volna nézni, hogy fölfele nézette, vagy lefele. De azt hiszem így volt a dolog. Azon gondolkodám, hogy ez hova a bánatos picsába megy. De mindegy. Kiszívjuk a olajat a izéból.
Öcsém, belenézed, minden szar. Hogy mennyi kell, azt én sem tudom pontosan, kb. Idáig. Beautiful! Ez csak egyféleképpen passzol bele, ugye? És már leesett a bushing az aljáról. Konkrétan nem látom, hogy even vagyok-e. Yes. We're in. Na most ugye összehasonlításképp kevesebb a löty, mint volt. És feszesebb? Úgy kicsit jobbra számítottam őszintén szólva a nagy bronze bushingtól. Ennyi lett volna a Dassist Shifter Rebuild. Aztán majd tapasztalatokat mondok a dologról. Itt vagyok egy héttel később. Egy héttel azt hiszem. Hát a Shifter Rebuild az sokkal észrevehetőbb volt vezetés közben. Úgyhogy most már annyira nem vagyok csalódott, hogy ennyibe került. A 2-es 3-ason sokat javított, főleg a 3-ason. Szóval könnyebb váltani. Meg hát nekem, mivel offos volt eléggé a hangszigetelés, ezért azon meg főleg segített. Már nem hallom zúgni a diffimet, szóval tudom ajánlani. Hogy a bronze bushing mennyit segített a dologba, azt nem tudom. De lehet, hogy elvett a lögyből, ki tudja. Na de ennyi lett volna ez a Shifter Rebuild-es dolog. Úgyhogy következő videóig, sziasztok!